4, 3, 2, 1, mehetsz! 100 bal 3 belül gumi, negyedik. Ez az! 500 fék lassító a busz megállónál. Még mehetsz, még mehetsz. Jobb 22, kienged. Majd 100 a balon. És jobb egy fék lassító. Az egyenesbe fékezel. Az egyenesbe. Sima bal rajta, sima jobb. Majd 50 sima bal. És 400 lassító a facsornál. Majd 500 sima bal. Rajta a sima jobb, és előtte fék lassító a tábla előtt jobbról. Még nyomod, még nyomod. Azaz. 300 nagy fék bal 6 szűk gumis. Rajta jobb 6 gumis, egyedik nagyon szűk. Jobb 6 gumis, egyedik nagyon szűk. És zizis lesz. Kicsit, ez az. Sima bal fű, 50, sima bal padló, 200, jobb 2, 5. Mehet, ez az. És a lassító. Így 100 fék, jobb 3 szigorú gumis, 4. Rajta bal 2 hosszú tempó, padló, innen nyomod neki, ez az. Hogy van, 300 fék, kerülős lassító, saras, másodikos. A vége lehet, levág. Innen már padlózott neki, ez az. Bal 2 szigorú gumis, és sima jobb rajta, bal 2 5. és a vége fék, bal 3 szigorú gumis 5. Rajta jobb 3 szigorú gumis 4. vége törik. Rajta bal 2 szigorú gumis 5. Majd 50 jobb egy lehet fű, rajta bal 24 gumis meglátva fék. Úgy van, vége 3. meglátva fék. Úgy van, jobb 3 szigorú gumis 3. Majd 50 bal 3 gumis 4. Rajta bal 3 gumis 5. Ez 5-es. Rajta jobb 4 szigorú gumis 3. Majd 150 bal 33 szigorú 5. És 50-ben fék lassító, itt az egyenesbe fékezel, próbálj az egyenesbe fékezni. Még megy, ez az. Ja. Majd 30 sima bal. 150 a balon fék, jobb 4 szigorú gumis 3. Második gumis behúz, és onnan padlózott. Mehet neki, ez az. 50 bal 2 szigorú 5. 30 fék, jobb bal 4 szigorú 4. Rajta jobb 4 szigorú gumis 3. Ne tolasd annyira az elejét. Sima bal, sima jobb, és 50 fék lassító. Jobb egy tempó, levág. 100 a balon, jobb 2 tempó szűken, 5. Mehet, ez az lassító. Majd 20, bal 3 4. Rajta jobb 3 szigorú gumis 4. Rajta bal 4 szigorú gumis 4. Ez is 4-es. Rajta jobb 2 tempó 5. 100 fék lassító. Bal 2 tempó 4. És jobb 2 tempó, dob nem tő. Bazd meg. Állj meg. 6 km-t menni kell. Hello!